Köszöntöm kedves nézőinket, önök az Évgyűrűk 28. adását látják, és köszöntöm meghívott vendégünket, Baráth János tiszteletes urat, a Gyulai Református Egyházközség lelkészét. Köszönjük, hogy elfogadtam a kívánsunkat. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok én is a Gyula Televízió nézőinek. Köszönöm szépen a meghívást! Adventi várakozás derekán járunk most már, közeleg a karácsony, a kereszténység egyik legnagyobb, legfontosabb ünnepe. Milyen régmúlt események hatására ünnepeljük a kultúrkörben a karácsonyt, és miért éppen advent első vasárnapjától vízkereszt ünnepéig? Karácsonyi ünnepkör az egy nagyon érdekes ünnepkör, hiszen a nem keresztények körében is ez az egyik legfontosabb ünnep, amit a leginkább megünnepelnek. Azt azonban tudni kell, hogy az első keresztjének nem ünnepelték karácsonyt. Ennek az volt az oka, hogy az első keresztények azzal voltak elfoglalva, hogy Jézus Krisztusnak a megváltó halálát és feltámadását hirdessék. Később alakult ki ez a harmadik századra, hogy egy hitvallás miatt kellett, hogy megünnepeljék a karácsony ünnepét. A feltámadáson kívül, amit a keresztények elsősorban ünnepeltek, az epifániát január 6-án az Úr Jézus Krisztusnak a megkeresztelkedését. És akkor alakult ki egy olyan vita, ahol az volt a kérdés, hogy az Úr Jézus Krisztus mitől számít Isten fiának. Hogy a kereszteléskor hangzik el az a mennyei szózat, hogy ez az én szeretett fiam, akiben gyönyörködöm. És innentől kezdve ebben a vita körben alakult ki, hogy Jézus csak akkortól kezdve számít Isten fiának, amikor fölnőtt, megkezdte a megváltói munkáját, vagy amikor megszületett is, akkor is már Istenként volt jelen abban a gyermekben. Első körben egyébként január 6-án az Epifánián Jézus megjelenésekor már, mint hogy nyilvánvalóvá válik, hogy ő az Isten fia, akkor ünnepelték Jézusnak a megszületését is. Aztán nagyon hamar kiderült, hogy pontosan azért, hogy egyértelművé legyen, mert ez a Bibliában teljesen egyértelmű, hogy Jézus Krisztus abban a kisgyermekben is egyszerre ember és egyszerre Isten, ezért külön elrendelték, hogy akkor most már legyen ennek egy örömünnepe, hogy ez hitvallásként nyilvánvalóvá váljon. Egyébként addig is foglalkoztak Jézusnak a születésével, de csak annyiban, hogy megvolt a helye, hogy hol született, és nagyon sokan elzarándokoltak oda. Innentől kezdve azonban elindult az, hogy kiszámítsák, hogy pontosan Jézus Krisztus mikor születhetett. Ezzel kapcsolatban különböző teóriák vannak, hogy miért december 25-ére került az ünneplés. Ugye ekkor egyébként is a pogányok ünnepeltek a téli napi egyenlőség miatt, sokféle ünnep esett erre a napra, de megvan ennek egyébként a keresztény gyökere is, hogy miért így számolták ki. Én az egyik változatot, a bibliai változatot, ha röviden összefoglalhatnám, ugye az evangéliumokból azt tudjuk, hogy keresztelő Jánosnak az édesapja, aki papként szolgált, és évente egyszer lehetett bemenni a Szentek Szentjébe, amikor ez történt, akkor kapja meg a jelzést, hogy időskorukra megfogan keresztelő János. Ez a Jom Kipur ünnepén volt szeptember végén. Azt is tudjuk, hogy miután keresztelő János megfogan, rá 6 hónappal később kapják az üzenetet, hogy megszületik a megváltó is. Ha kiszámoljuk keresztelő Jánosnak a születését, az június 24-25-ére esik, és innentől kezdve, ha visszaszámoljuk egyébként Jézusnak a fogantatását, az egy olyan március 24-25-e. Ez amúgy is egy olyan dátum, amit egyébként is fontosnak tartottak, innen kiszámolták a 9 hónapot. Ezt a nyugatiak elfogadták, a keleti keresztények azonban ma is tudjuk, hogy január 6-án ünneplik továbbra is a karácsony, és innen indult el egyébként a karácsonyi kultúrkör. Az adventnek a 4 vasárnapja pedig az úgy alakult ki, hogy eredetileg egyébként 6 vasárnapot ünnepeltek, mint húsvét előtt böjtölt. Aztán ezzel kapcsolatban végül Nagy Gergely pápa döntött úgy, hogy a karácsony megelőző 4 vasárnap lesz az adventi időszaknak a felkészülési időszaka, és így alakult ki a karácsonyi ünnepkör, hogy advent első vasárnapjával kezdődik, amely egyébként általában november 27 és december 3-a közé esik, mivel mozgó időpont a karácsony, és innentől kezdve a karácsonyi ünnepkör Jézus Krisztusnak
az isteni megjelenésével, amikor elkezdi a szolgálatot, vagyis a megkeresztelkedésének az időpontjával, január 6-án, amit így ismernek, hogy vízkereszt, ezzel záródik be. Az elmúlt évszázadokban egyébként hogyan és miben változott a karácsony ünneplése? Folyamatosan gazdagodott egyébként. Azt is el kell mondani, hogy az első egyházatyák nem nagyon akarták, hogy Jézus születését ünnepeljük. Ezért, mert azt mondták, hogy zsarnokok, meg mindenféle uralkodóknak van a születésnapja megtartva, de ahogyan említettem, a hitvallás miatt kialakult, hogy egyértelművé legyen, hiszen akkor nem lehetett iratokat kiadni az emberek közé, nem lehetett olyan egyszerűen elmagyarázni. Egy ünnep önmagában egy prédikáció volt, és sok mindent megértettek rajta keresztül, és innentől kezdve sok mindennel gazdagodott az ünnepkör. Első körben egyébként templomokban ünnepelték, miután a kereszténység megerősödik, államvallás lesz, majd a reformációnak köszönhetően az ünnep az egészen bemegy a családi házakba is, hiszen otthon elkezdik olvasni a Bibliát, megjelennek azok a szimbólumok és motivumok, amelyek addig vagy a templomban sem jelentek meg, vagy ott voltak, de a házaknál nem. Gondolok itt majd az adventi koszorúnak a megjelenésére és a karácsonyfának a megjelenésére. Azt is tudjuk, hogy Assisi Szent Ferenchez kötődik 1200-1300-as években, amikor az első lényeges betlehemet fölállítják, hogy nem ott Jeruzsálemben, a barlangban, hanem egy olyan istentiszteletet, illetve misét tartanak, ahol ez megjelenik. Tehát folyamatosan gazdagodik szimbólumokkal, míg eljutunk például Magyarországon, ahol pedig ezt megpróbálják leépíteni, ugye a kommunizmusban a kedves tévénézők, akik korábban születtek, talán sokan emlékeznek rá, hogy hogyan próbálták karácsonynak a módosítását. Ugye kezdődött azzal, hogy karácsony másodnapját munkanappá nyilvánították, aztán később próbálták ideológiailag is, hogy ne az egyházhoz kapcsolódjon az ünnep. Így történt meg az átnevezése, hogy karácsonyból lett az úgynevezett fenyőünnep, és próbálták ezt. Aztán nem teljesen tudták ezt, és végül azt kell, hogy mondjuk, hogy a kereskedelem oldotta meg, amikor az ünnepről áttevődött a kereskedelemre a hangsúly, hogy mit kell vásárolni, hogyan kell vásárolni. Na akkor igazán, akkor szűkült be a karácsonynak a biblikus üzenete, Jézus Krisztus születése, és akkor már másra tevődött a hangsúly, az ajándékozásra, az emberi szeretetre, és így érkezünk el most, ahol tényleg próbáljuk, hogy az emberek újra felfedezzék a karácsonyt. Igen, és ez már egy kicsit felvezetése annak, hogy ugye napjaink fogyasztói társadalma a reklámok áradatai között eltorzítja ezt az ünnepet igazából, a valódi értelmét. Mi az örökérvényű üzenet a karácsonynak? Egy igében lehet a leginkább összefoglalni az evangélium közepe, vagy az aranyige, a János evangélium a harmadik részének 16. vers, hogy úgy szerette Isten ezt a világot, hogy egyszülött fiát adta, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Egy kis történettel szeretném megvilágítani, hogy lehet rátalálni a karácsonynak az örök érvényű üzenetére, mert egy kicsit hasonlóképpen van a világ, mint ahogyan az egyik gyermekünkkel történt a karácsonyi ünneplés. Nagyon pici volt még, és mi is szerettük volna őt megajándékozni, neki megfelelő ajándékot találtunk, de hát azért ízlésesen az ember szeretetet azzal is kimutatja, hogy megfelelően becsomagolja. És megkapta a pici gyermek az ajándékot, nagyon örült neki, és akkor ő szépen ott a papírokat letépkedte róla, és innentől kezdve a papír csörgette és zörgette. És hát egy ideig mosolyogva néztük, de azért szerettük volna, hogy már felfedezze az ajándékot, ami benne volt a csomagolásban, és akkor hát a papírt elvettük, és gyorsan kezébe adtuk az ajándékot. Igen, ám, de eltört a mécses, mert őt nem érdekelt az ajándék, hanem az a szép színes papír érdekelt, amit csörgetni akart. Hát korunk embere valahogy így van, hogy nem értette meg, a külső, a karácsony külső dolgait megfogta, ami szükséges dolog, nem mindegy, hogy mibe csomagoljuk bele az ünnepet. Ha előre visz, akkor szükséges a karácsonyi hangulat, ézek, fények, az ajándékok is mind segíthetik, hogy megértsük karácsonyi lényegét, de ha csak ennyi marad, akkor pont a lényeg marad ki belőle. A karácsony lényege az Úr Jézus Krisztus, az, hogy az Isten annyira szeret bennünket, hogy nem hagyta magára ezt a világot. Bár szabad akaratot adott nekünk, és éljük a mindennapi életünket, de Isten azt akarja, hogy meglássuk, hogy ember, hát értsd meg, hogy,
hogy ha a magad feje után mész, az történelmi századok, csak az elmúlt évtizedek megmutatják, hogy állandóan válságba, csődbe kerül az ember. És az Isten a válságból váltságot adott, ezért küldte el az ő egyszülött fiát. Karácsony igazi örömüzenete az az, hogy szeret bennünket az Isten, és a javunkat akarja. És ha így lehet mondani, mindenki próbálja elnevezni a karácsonyt, hogy a szeretet ünnepe, akkor a legnagyobb ünnep, az ajándékozásnak az ünnepe. Igen, ha kibontjuk, akkor megtaláljuk benne, hogy a szeretet, az Isten szeretetének az ünnepe. Az ajándékozás ünnepe, persze, mert a legnagyobb ajándékot kaptuk. Hát Isten önmagával ajándékozott meg bennünket. És lehetne sorolni ezeket a dolgokat, hogy jobban megértsék az emberek, de valaki a csomagolást leveszi, akkor az Istenre talál ebben az ünnepben. De akkor éppen az lenne a lényeg, hogy ne a drága ajándék, tehát nem az anyagi értékek. Természetesen ez egyáltalán nem ez lenne, csak az embereknek ez egy pótcselekvése. Tehát mire odaérünk jelenleg ebben a fölgyorsult társadalomban, fogyasztói társadalomban, hogy bármit is ünnepeljünk, nagyon nehezen tudunk ünnepelni. Ezért leegyszerűsödnek a dolgok. Hogy tudom kimutatni az elmaradt szeretetet, ami sokszor elmaradt az év többi időszakában? Hát azt gondolom, hogy ha valami nagy ajándékot vásárolok, hogyha becsomagolok mindent és egybe akarom odaadni, de a karácsony ünnepe pont arra fölhívja fel a figyelmet, hogy ez ne egy napra, meg ne egy ünnepkörre érvényesüljön. Az Isten se egy napig szeret bennünket, hanem az év 365 napján. Az ünnepre viszont azért van szükség, mert aki nem tud ünnepelni, annak nincs hétköznapja se. Ezt úgy szoktam mondani, hogy az ünnep és a hétköznapok váltakozása az olyan, ezt az Isten teremtette meg már a kezdetek kezdetén a ritmust, az olyan, mint a szívnek az összehúzódása és az elernyedés. Anélkül nincs élet. A hétköznapi életben megtörténik az összehúzódás, a megfeszülés, az erőpróbák, és az ünnepek azért vannak, hogy megfelelően Isten szerint az ember teleszívja magát üzenettel, teleszívja magát lelki dolgokkal, amit újra kipumpál majd a hétköznapi életbe is viszi magával. Kicsit személyesebb kérdésen, kivel ünnepli a karácsonyt? Én a családtagjaimmal, a legszűkebb családtagjaimmal ünneplem a karácsonyt. Ez azt jelenti, hogy a feleségemmel és a három gyermekemmel. Sajnos a mi családunkban mi vagyunk a legidősebb generáció, mert már szülők, nagyszülők, a feleségem részéről, én részemről is már elmentek a minden élők útján, és ilyen szűk körben ünnepeljük. Illetve a nagyobb körben, majd a gyülekezetben, a nagy családban. Hát az időskorúak közül sajnos számosan kénytelenek egyedül tölteni ezt az ünnepet. A kényszerű egyedüllét, a magányosság miatt talán el is halványodnak már az ünnep fényei, és gyakran szomorúság érzése kíséri végig ezt az ünnepet. Ilyenkor milyen vigaszra találhatnak? Megint csak azt mondom, hogy a csomagoláson belül, ha rátalálunk arra a Jézusra, akitről már tudjuk, hiszen mi azért már a kereszthalál és feltámadás után vagyunk, hogy ez a Jézus, aki megszületett, ez nem csak egy kicsi gyermek maradt, hanem megváltóként érkezett. Az ószövetségi proféciák azt kell, hogy mondjam, hogy valami csodálatos üzenetet hordoznak, hogy milyen lesz, amikor a megváltó születik, hogy miért születik meg. Ott le van írva Ézsaiás könyvének 42. részében például, hogy a füstölgő mécsest nem oltja el, a megrepett nádat nem töri össze. Vagyis az elesettekért jön az Úr Jézus Krisztus. Aztán azt mondja, hogy miért jön? Azt mondja, mert az Istennek lelke van rajtam, hogy fölkent, hogy örömhírt vigyek az alázatosoknak, hogy bekötözzem a megtört szíveket, az, hogy szabadulást vigyek a foglyoknak és a megkötözötteknek. Tehát az Úr Jézus Krisztus azért jött, hogy aki fölismeri a maga elesettségét, hiányát, az rájöjjön arra, hogy nincs egyedül hagyva. Hát a karácsonynak a legnagyobb örömüzenete, amit tudunk hirdetni, megjelenik megint csak a profécia után beteljesedésként Jézus születésnél, nevezd ezt a gyermeket Immanuelnek, ami azt jelenti, hogy velünk az Isten. Innentől kezdve a legfontosabb üzenet az idősek számára, hogy lehet valakinek, hogy egyedül tölti az ünnepét, vagy ezt az ünnepi időszakot, de mégsem magányos. Mert az Isten velünk van. És hogy ezt még inkább
megpróbáljam érthetővé tenni, hogy ne csak valami emberi lelkendezés legyen, ami egy nagy szent titok, hogy az Isten hogyan tud velünk lenni. Egy történetet szeretnék megint csak elmondani, az Úr Jézus Krisztus is mindig példázatokat mondott. Egy gyermek rábeszéli a szülőt, hogy üljenek föl a hullámvasútra, és mert először nagyon tetszik neki. És amikor fölérnek a legmagasabb pontra, és ott lelassít a hullámvasút, és a gyerek lenéz, akkor elsápad, elfehéredik, és elkezd kiabálni, visítani, hogy ki akarok szállni. És akkor hát ránéz a szülő, és azt mondja neki, hogy nem lehet kiszállni. Itt most végig kell menni. De a szülő fogja, oda nyúl, és megfogja a gyermek kezét, de azt mondja, hogy de veled leszek. Az életünknek vannak szakaszai. Akár az öregedés, akár olyan helyzetek, hogy magányos állapotba kerülnénk, akár úgy, hogy olyan állapotban vagyunk, hogy úgy érezzük, hogy kiszolgáltatottak vagyunk, sokan kiabálnának, hogy ebből ki akar szállni, ez nem akarja. Az Isten azt mondja, hogy van az életünknek egy rendje, van, amin át kell menni. Időskoron is, magányosságon is, ha arról van szó, nehézségeken, betegségeken, de akár a halálon is. És karácsonynak pont az az üzenete, hogy Isten azt mondja, hogy nem lehet kiszállni, itt most végig kell menni, de az Isten lehajolt, áttöleli az embert, és azt mondja, de én veled vagyok, nem vagy egyedül. Ennél nagyobb gazdagságot és ennél nagyobb vigasztalást nem lehet semmiben találni, mert az ajándékok elmúlnak, elkopnak, elavulnak, még az érzelmeink is meglanyhulnak, az ízek, színek, illatok megint csak oda lesznek, de ha valaki megéli az Istennek megérintő szeretetét, akkor az megtapasztalja, amit az Úr Jézus maga mondott, hogy veletek vagyok minden napon a világ végezetéig. És ezt minden nap tudatosítani is kell magában, főleg így az ünnepekhez közel. Így van, és amikor ezt valaki áttéli, akkor történik meg az igazi karácsony. Annak idén azt mondták, hogy Krisztus ezerszer megszülethet Betlehembe, de ha a szívedbe nem születik meg, akkor nagyon nagy baj van. És éppen ezért, amikor Krisztus születése lesz a karácsony igazán, hogy megszületik bennünk a megváltó, akkor megtapasztaljuk, hogy Isten ott van, és erőt ad, és vigasztalást ad. És tényleg ezt látom az időseinken is, hogy nem lesz onnantól kezdve magányos, hanem egy olyan vigasztalást és erőt kap, amit senki nem tud más adni, csak az Isten. És emellett maga a református gyülekezet miben, hogyan tud segíteni a magányosan ünneplő idős embereken? Ugye ennek egy tágabb köre van, hogy mi hogyan tudunk segíteni. Ha messziről indulnék el, akkor először is azzal, hogy már ott kezdjük, hogy megpróbáljuk megtanítani a fiataljainkat az időseknek a szeretetére és a tiszteletére. Óriási generációs különbségek vannak. Most bele kell gondolni abba, hogy ebben a digitális világban sokszor úgy tűnik egy idős ember, hogy hát ő nagyon tájékozatlan, és akár egy gyerek is nevet, hogy ő mennyi mindent tud már erről a világról, a digitális világról. De amikor megértetjük a gyermekekkel, hogy különbség van tudás és bölcsesség között, és hogy az idősebben milyen fölhalmozott életbölcsességek vannak, akkor azt tapasztaljuk, hogy ahogyan elviszünk gyerekeket meglátogatni idős embereket, akkor nem az van, hogy hát ez az idős bácsi csak fecseget össze-vissza, vagy az idős néni, hanem olyan dolgokat mond el a gyermekeknek, amilyen információk nem állnak az ők rendelkezésükre. És összeér a két generáció, és ha ezt megtanítjuk, akkor innentől kezdve már segítettünk ezen a generáción. Az ünnephez kapcsolódóan pedig megint csak igyekszünk azt elkerülni, hogy valaki teljesen úgy érezze, hogy rá senki nem nyitja rá az ajtót. És ez megint csak nem a karácsonyi ünnepkörre korlátozódik nálunk, mert van úgynevezett idős és beteg látogató csoportunk, ahol akit csak tudunk, igyekszünk elérni, és rendszeresen heti szinten meglátogatni, ott lenni. Aztán bővül ez a kör, mert pont a mostani ünnepkörünkben jutottunk el odáig, erről volt egyébként nemrég egy megbeszélésünk, hogy vannak fiatalok, akik egyedülállóak, és úgy néz ki, hogy ők fölvállalják azt, hogy karácsonykor is legyen egy olyan alkalmunk,
hogyha valaki egyedül tölteni az ünnepet, akkor az Isten tisztelet után ott a gyülekezeti házunkban együtt ünnepelhetik meg a karácsonyt. Azt tudom mondani, hogy ennél nagyobb áttörést, hogy egy egyedülálló fiatal azt tudja mondani, hogy merek odaszállni az ünnepemből is, nem csak a felesleges időmből, hogy együtt ünnepeljek másokkal, ez egy óriási segítség és egy óriási jelzés annak, hogy valóban mennyire fontosnak tartjuk, és valóban mennyire át akarjuk adni az Úr Jézus Krisztusnak ezt a fajta szeretetét. Harmad részről pedig eleve a gyülekezetünkbe igyekszünk mindent megtenni azért, hogy a testvérek megtalálják azokat az embereket, akik nagyon nehezen tudnak már kimozdulni, de hogy el tudják hozni az ünnepi Isten tisztelet keretébe is, hogy ott is együtt ünnepeljünk. Mi így próbáljuk segíteni azt, hogy minél több idős, illetve magányos ember megélje azt, hogy van hová tartoznia. Részt vesznek lelkes önkéntesek? Főleg ők vesznek részt, ugye ezt lelkészekként, ezt a szolgálatot ebbe se tudnánk látni. Itt önkéntesek vannak, gyülekezeti tagjaink, akik saját idejükből, erejükből szállnak oda arra, hogy látogatnak őket. Egyébként eredetileg ki is képeztük erre, és minden héten odaszállnak az idejükből erre. Azt kell, hogy mondjam, hogy Krisztus szeretete az egy olyan szeretet, amely leleményessé teszi az embert, és elkezdjük felfedezni azokat a dolgokat, hogy hogyan lehet másoknak is segíteni, hogy ne önmagunknak éljük. Mert ameddig nincs bennünk Krisztus szeretete, addig a szeretet az igazából csak a saját irányunkba hat a leginkább. Egy picit hat azok felé, akik fontosak a számunkra, és itt megáll. De amikor Isten szeretetét megéljük, akkor meglátjuk, hogy ezt tovább kell adni. Hát akkor mindezek tükrében ön és családja hogyan ünnepli a karácsonyt? Nekünk nem egyszerű megoldani a karácsonyi ünneplést, hiszen amikor ünnepnap van, akkor még különösebben a szolgálatok megsokszorozódnak. Ugyanakkor a család az az első gyülekezet a református lelkészeknek az életében, tehát fontos, hogy ott is a gyermekeink átéljék ennek az ünnepnek a jelentőségét. Megvan egyébként a kialakult rendje, hogy mi hogyan ünneplünk, ugye karácsony szenteste a gyülekezettel együtt ünneplünk, és akkor utána van lehetőség arra, hogy a család együtt ünnepeljen. Ezt ilyen kis kulisszatitkokként elmondjuk, hogy a gyermekeink egyébként egyáltalán nem ünneplik úgy a karácsonyt, hogy a Jézuska hozza az ajándékot. Ez is egy hozadéka az ünnepnek, hogy mikor rakódott ez rá, mi gyermekeink egyáltalán nem így ünneplik. Számunkra az ünnep lényege van ajándékozás, hogy Isten megajándékozott bennünket. És mivel ő megajándékozott bennünket, ez háladásból arra indít, hogy mi is megajándékozzunk egymást. A karácsonyfát is, közös karácsonyi énekek közepette közösen díszítjük föl, aztán a Bibliából olvasunk föl közösen egy bibliai történetet, aztán megtörténik a karácsonyi ajándékoknak az elhelyezés, először a gyerekek helyezik el, amit ők készítettek nagyon aranyosan. Mi is, amit igyekeztünk felfedezni, hogy a gyerekeink mire vágynak, és van rá lehetőségünk, hogy azt megvegyük, azt becsomagoljuk, eltesszük a karácsonyfa alá, egy karácsonyi furúja dallamra jönnek, és nagy szemekkel nézik, hogy mi lehet a csomagokba, és közösen bontjuk fel az ajándékot, és ismét hálát adunk azért Istennek, hogy megajándékozottak lehetünk. És ami még érdekessége, ez talán lehet, hogy nem is kellene mondani, mert eddig sem mondtuk, a gyülekezetben sem mondjuk, de ha már erről van szó, talán nem azért, mert ezzel kérkedni szeretnénk, hiszen Isten kegyelme, hogy lehetünk, hogy valamit tehetünk, de nekünk van egy olyan családi szokásunk, és ez nem azért, mert református lelkészek vagyunk, hanem azért, mert keresztény család vagyunk, hogy a mi kis ünneplésünk után a feleségem még egy nagyobbat fáradozik azért, hogy frissen süt mindenféle ételeket, és meglátogatunk olyan embereket, illetve olyan intézményeket, ahol nagyon kiszolgáltatott emberek vannak, és igyekszünk nekik is a karácsony szenteste még friss ételekkel kedveskedni, hogy ezeken keresztül is megérezzék Isten jóságát, szeretetét, hogy az Isten nem feledkezett el róluk. Sokszor kérdezik, hogy miért van, ha Isten szeret, szenvedés, nehézség, nyomorúság.
Megint csak egy történet, annak idején egy férfi azt mondta, hogy ha én Isten elé kerülnék, akkor én megkérdezném, hogy miért hagyja, hogy éhező gyerekek legyenek, szegény emberek legyenek. Mire a barátja megkérdezi, és miért mondod, hogy csak megkérdezni? Miért mondod, akkor meg fogom kérdezni? És mondja, azért, mert félnék, hogy Isten ugyanezt kérdezi tőlem. Tehát az Isten minden lehetőséget megadott arra az emberiségnek, hogy ezt felszámolja. Egyedül az ember nem képes arra, hogy a kapott javakkal jól gazdálkodjon, és nem lelkiismeret nyugtatásképpen tesszük ezt, hanem ha mindenki egy kicsit tenne, akkor az a kicsi olyan sok lenne, hogy én hiszem, hogy ez a világ egy sokkal jobb világ lehetne. Hát megköszönöm a beszélgetést, szereteteljes boldog karácsonyi ünnepeket kívánunk önnek is, és az Évgyűrűk valamennyi kedves nézőjének. Legközelebbi adásunkban a Gyulai Református Egyház diakóniai szolgálatát és tevékenységét mutatjuk be. Köszönöm, hogy itt volt, viszontlátásra nézőinek is. Viszontlátásra.